Nächste Haltestelle am Lokschau. Nächste Haltestelle, Bartstraße. Damit du nicht auf andere, wie zum Beispiel einbauen.
Kedves Debrecen szurkolók, itt vagyunk már az augusztusi sörözdében, pontosabban azelőtt, ahol találkozom van Esztivel. Kedves debreceni szurkolók, ismét jelentkezik a híradó. Ezen híradóban már ketten vagyunk. Sziasztok debreceniek! Sziasztok, sziasztok, hajrá Loki! És nagyon sötétek vagyunk, de most sikerült, igen. A helyzet a következő. A tatabányai bányásszal mérkőzik a Bayern, miket beszélek a Debrecen. És nagyon fontos lenne a 3 pont. Miért lenne fontos a 3 pont? Azért lenne fontos a 3 pont, mert győzni kéne. 3-szor nem kaphatnánk ki a tatabányai bányásztól. 3-szor nem kaphatnánk ki. Presztízs kérdés. Presztízs kérdés is, ugyanis ha nem jutnánk be a Bajnokok Ligájába, akkor itt kőkövön nem maradna. És mint tudjuk, a tatabányaiak kapusa Debrecenbe fog szerződni. Debrecenbe igen, új Mánuel szeretne jönni, aki Erő Tamást váltja. Most a 6-os metróvonal irányába vesszük az irányt. Reméljük, hogy sok debreceni szurkolóval találkozunk. Nagyon reméljük, igen, és ki fogjuk fütyülni a mindenféle tatabányai szurkolókat. Na jó, én nem, de... Tatabányai lányok, és... Na mit bányáztok, lányok? És egy tatabányai fiú. Nagy büdös S betű van rajta. Meg valami... S mint Sajsza, meg egy 0-4-es. Hát azt nem tudjuk mi, de... Azt, hogy 4 gólt fognak kapni. És hoppá, figyelj. Személyesen. Még ülőhelyünk is lesz, gyerekek. Beülhetünk. Ezért szeretek a küldőc kapunál beszállni, mert itt le tudunk ülni. Igen, itt a debreceni szurkolók. A debreceni szurkolónak ez a titkos helyük. Egy pár bányász is megismertem. Így van, egy pár bányász is kergetnék az ellenfél szurkolóit. Így a bányászok teljes biztonságban érezhetik magukat. Igen, én nem szeretek egyetlen bányászt se kergetni, mert lemegy a föld alá, és akkor oda nem, hogy tudnánk utána? Hát ha bányászik egy kis aranyat. Hát ha egy kis aranyat bányászik, nagyon remélem, hogy az orrában nem bányászik. De ez nem való ide, bocsánat. Elnézést kérek minden tatabányai szurkolótól, majd újra jelentkezünk a szövetségi arénából. Vendégszeretőek vagyunk, látjátok, hogy egyetlen debreceni sem bánt, egyetlen bányász sem. Ez fordítva nem lenne igaz, mert a bányászok otthonában állítólag nagyon nem szeretik a debrecenieket. Egyébként azt hallottam, hogy újra felrakják a hálót a szövetségi arénába, ugyanis a felső 10 000 nevű szurkolócsoport új Mánuel elleni hangulatkeltő akcióba próbálkozik fogni, és ezt nem tűrte Ulrik, aki föltettette a hálót. Így van, szerencsétlen új Mánuel ne részesüljön olyan fogadtatásban, hogy utána el akarjon ismét távozni. Igen, mert nem szeretnénk, hogyha ő belőle nem lenne egy olyan nagy ikon, mint Csónak Olivérből, aki ugye hát nagy kapus legenda volt, van és lesz. Köszönjük! Most kaptuk frissen a híreket, hogy a Kaposvár vezet a Ferencváros ellen, ami a debreceni VFC-nek nagyon jó eredmény. Nagyon igen, mert a Fradin mindenféleképpen meg kell előznünk ahhoz, hogy bejussunk a Bajnok Ligájába. Így van, a főtáblára, vagyis a selejtezőkörbe. Úgyhogy most mindenféleképpen... Sajnos nem tudjuk, hogy a Kaposvári a gólját kiszerezte, de igyekszünk minél hamarabb jelentkezni. Igen, igyekszik a szerkesztőség mindent megtudni és tájékoztatni a kedves debreceni szurkolókat. Oké.
ember már tud valamit. Ugyanis az új színekben, a arany-pirosban levő új Manuel pólót vette föl. Most még boldogok a bányászok, most még jókedvűek a bányászok, de majd, hogyha kapják a 3-ast, akkor azt hiszem, hogy elmegy a jókedv. Ugye? Természetesen, és továbbra is reméljük, hogy Kaposváron jól áll a mérkőzés. Ebben a szellemben szeretnék búcsúzni önöktől, de nem örökre, hanem csak egy pár percre. Ugye? Ez volt egy bányászfenék. Ez pedig egy Freudrucker. Gyülekeznek a felhők az Ardennes, pontosabban a Szövetségi Aréna fölött, de remélem, hogy ez csak időjárási tekintetben van, és nem fog a futballra áttevődni ez a dolog.